Jó estét kívánok, üdvözlöm Önöket! Életének 81. évében meghalt Magyarország harmadik miniszterelnöke, Horn Gyula. 94 és 98 között volt ő a miniszterelnök. A mai adásban többekkel beszélünk erről az időszakról, és beszélünk Horn Gyuláról, az ő személyéről, az ő politikájáról. De hát az élők élik tovább az életet. Más hírek is vannak a mai napon, és más témákkal is foglalkozunk. Például azzal, hogy mi lesz Józsefvárosban, és mi lesz azzal a piaccal, ahol még a fénykorában akár 2000 árus is megfordulhatott, meg sokkal több vevő, meg azt mondják, hogy sokkal több bűnöző is, amit én nem tudok. A kerület polgármestere Kocsis Máté vendégem, jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Még mielőtt ön által felkonferált témába belekezdünk, szeretnék a Fidesz Magyar Polgári Szövetség nevében részvételt nyilvánítani az egykori miniszterelnök családjának és a Magyar Szocialista Párt valamennyi tagjának. Ahogy tették ezt a mai napon egyébként már a magyar közélet és politikai élet összes képviselői is. Szóval ezek szomorú percek, az egész biztos a túlélőknek nyilván és a családtagoknak. A Józsefvárosi piaccal kezdtem és konferáltam fel a beszélgetésünket. Miért és miért pont most? Mi történt? Vasárnap bejelentette, elég gyorsan reagáltak az illetékesek, hiszen szerdai napon meg már úgy néz ki, bár nyilván a szerződés felmondásnak van még határideje, de hogy vége is a piacnak? 150 napos felmondási határidő van a szerződésben, a bérleti szerződésben, amit a MÁV a mostani piacüzemeltetőjével kötött, tehát az a 150 nap, amennyiben a felmondást a mostani napokban átveszi a bérlő, akkor az elindul, ez a 150 nap visszafelé. Nem most, ez egy hosszú előkészítő munkának az eredménye. Ugye nem mai gondolat az, hogy annak a piacnak be kellene zárnia. Az első hírek 1999-ben jelentek meg e tárgyban, aztán valamiért sosem sikerült, vagy akarat, vagy valami más miatt nem jött ez össze. Tény, nagyon röviden, hogy sem Józsefvárosnak, sem Budapestnek nem szolgálja egy ilyen állapotú piac az érdekeit. Én nagyon boldog vagyok és büszke vagyok arra, hogy a Józsefvárosi Önkormányzat mostani testülete, illetve a vezetőség eljutott eddig a pillanatig. Természetesen sok kérdést felvett, de hát gondolom ez az ön asztala, úgyhogy... Hát, millió kérdést, az biztos, különösen az árusok szempontjából. De először is igaz az a hír, hogy ott is egy stadion lesz, megirigyelte Kósa Lajos polgármestertársát, Kubatov Gábor sorsát, tehát hogy önnek is kellett egy stadion? Nem lesz stadion, nem igaz a hír. Nem gondolkodunk egy józsefvárosi futballklub hatalmas stadion építésében, ez mind álhír, pletyka. Az igaz, hogy egy szabadidős és kulturális parkot szeretnénk ott létrehozni. Közismert, hogy a Józsefvárosi pályaudvarnak a főépülete az egykori zsidó deportálásoknak volt az egyik budapesti helyszíne, ott egy emlékközpont létesül. Mögötte a MÁV és a Post által korábban használt nagy vasúti területen pedig szabadidős és sport lehetőségek tömkelegét szeretnénk felépíteni. Azt mondtam, hogy fénykorában még 2000 árus is volt, most már nincsenek annyian, de annál is inkább, hogy azért, mert hogy a kínai árusok nagy része az út másik oldalára, azokban a nagy hajdan volt csarnok épületekbe költözött, tehát ők ott maradnak, akkor gyakorlatilag maradám szinte minden, már a forgalom, a kereskedelem, vagy akár a különböző illegális üzletek is, üzletkötések, amelyekről mondjuk a különböző hatóságok számoltak be az elmúlt években, tehát hogy lehet, hogy ezt nem sikerül ezzel felszámolni. Hát részben sikerült, ez kétségtelen nem sikerült teljesen. Ugye a földrajzilag, ha megyünk kifelé a Kőbányai úton, a belváros felől, akkor a bal kezünknél található ez a Bódéváros, a Józsefvárosi piac, a 4 tér is, ki hogy ismeri. Ennek a bezárásáról döntött most az illetékes. A jobb kéznél pedig az egykori Ganzmávag gyártelepe van. A kettő között az a különbség, hogy míg a Józsefvárosi piac az állami tulajdonban van, a Magyar Nemzeti Vagyonkezelő a tulajdonosa, és a MÁV volt a kezelője eddig, a másik oldal, a Ganzmávag terület, az pedig magántulajdon. A 155 magántulajdonosnak az osztatlan közös tulajdona. Tehát, akkor ezt nehéz lenne felszámolni. Pontosan erről van szó, ugye ez egyébként minőségi különbséget is jelent. Ez azt jelenti, hogy a tulajdonosok jobban karban tartják a saját tulajdonaikat. Ha valaki elmegy arra, láthatja, hogy felújították azokat a hangárokat, jobban takarítják. Én nem mondom, hogy ezáltal ott minden rendben van, sőt, komoly adó- és vámhatósági problémákat vet fel az az oldal is.
de közbiztonsági, köztisztasági szempontból jóval zűrösebb volt ez a bódévárosi rész, ami most bezárásra kerülhet 150 nap múlva. Akik 150 nap múlva onnan kiköltöznek, ők például hova fognak menni? Tehát mi lesz az árusokkal? Több lehetőség van. A Józsefvárosi Önkormányzat egy külön program keretében felkínálja számukra az üres üzlethelyiségeiket egy külön eljárás keretében. Sok van ilyen üres üzlethelyiség? Van, hát sajnos igen, elég sok van, mert mindig is a Józsefvárosi Önkormányzatnak nagyon sok üres üzlethelyisége volt. Nyilván az egykoron működő kisiparos városrészekből kiürültek, kihaltak ezek a szolgáltatások évtizedek alatt, és ezek mindig egykoron tanácsi, most meg önkormányzati tulajdonban maradtak, tehát sajnos sok üres helyiségünk van. Mi azt ajánljuk föl nekik, hogy aki vállalja, hogy a hatályos magyar adó és vámszabályokat betartja, és tisztességesen kereskedik az olcsó portékáival, és azt elérhetővé teszi a kerületiek számára, akkor a felújítási kötelezettségüket bérbeszámítjuk, adminisztratív terheiket csökkentjük, mint szerződéskötési díjuk, stb. Tehát át tudnak oda jönni azok, akik betartják a magyar ide vonatkozó szabályokat. Azért fontos ez a rész, mert a becslések szerint a józsefvárosi piac 15 milliárd forint adóbevétel kiesést okoz a magyar államnak. Nyilván ennek a teljes összege nem fog most ezzel a lépéssel befolyni. Mindig is arra volt híres, hogy nem nagyon ismerik a számlát és az áfát. Hát hallottak talán róla, de kétségtelen nem alkalmazzák előszeretettel, és mi ezt ajánlottuk föl. Tehát van egy olyan funkciója is ennek az elképzelésnek, hogy maradjon ott a kispénzű emberek számára elérhető áru, olcsó termék, de ugyanakkor azért a hatályos jogszabályokat, vám és adószabályokat legyenek kedvesek betartani. Szerintem ez nem egy ideális elvárás azért. Hát, ha mindenkitől elvárjuk, akkor az egészen jó lenne már az ország sorsa. Vagyis az, hogy vállalja, ez az ő döntése, de az, hogy mi elvárhatjuk, szerintem az nem ideális. Ha már említettem a stadion kapcsán Kubatok Gábor nevét, akkor eszembe jutott, hogy ha a stadionjuk nem is lesz közös, vagy nem lesz egy oda, de hát olvasom, hogy közös levelet megírnak az önkormányzatoknak, fideszes vezetésű önkormányzatoknak. Hívjanak össze testületi ülést, terjesszék elő a rezsicsökkentés, vegyék elő az ívet, hívják oda a helyi médiát, és késztessék színvallásra a szocialista politikusokat. Többet, tehát ilyen instrukciókkal szokták ellátni a polgármestereket? Hát nézd, Kubatok Gábor a Fidesz pártigazgatója. Én pedig tudom, a Fidesz kommunikációs igazgatója volnék, nekünk az a dolgunk, hogy a tagságon, a szervezeten belül kommunikáljunk, és a párt különböző vezető testületeinek a döntéseit közvetítsük. Én nem tudom, mi a meglepő, ez minden pártnál így működik. Hát ez egy fegyelmezett, rendezett, jól szervezett nagy párt. Hát ez így működik. Azt tudjuk, hogy fegyelmezettek, de hogy egy önkormányzati ülésen miről lesz szó, mit terjesszenek elő, ahhoz önöknek mi közük van? Hát ugye ez egy politikai kérdés volt akkoriban, amikor ez a levél elment, de nem ez az egyetlen levél. Hát pártigazgatóra mi már több levelet küldtünk, mert ez a dolgunk, hogy levelet küldjünk a helyi szervezeteknek. És akkor mindig megmondják, hogy mit vegyenek napirendre? Én nem ezt mondtam, én csak azt mondtam, de most már mondták. De az előbb azt mondta, hogy milyen furcsa, hogy mi levelet küldünk, rengeteget küldünk. Nem furcsa, azt kérdeztem, hogy gyakori-e? Gyakori, persze, gyakori. Egyébként abban a politikai helyzetben, csak nézzünk a dolgok mögé, hogy miért született az a levél, ugye az országos politikában, a parlamenti szinten annak voltunk a szemtanúi, hogy a baloldali politikai erők közül, meg a politikusok közül mindenki mást mondott a rezsicsökkentésről. Mindenki azt mondta, hogy örül neki, csak nem így kellett volna csinálni. Bajnai Gordon nem ezt mondta soha. Átverés, szélhámosság, nem szabad bevezetni, stb. Gyurcsány az eleje óta támadta. Mesterházi a legelső nyilatkozatában azt mondta, hogy rendben van, aztán még sincs, aztán jó, rendben van, de legyen áfacsökkentés, zavaros volt. És teljesen világosan beszéltek. Nem. Mindig is azt mondták az ellenzék, hát van részem hallgatni. Azt mondta, hogy szélhámosság a rezsicsökkentés. Szélhámosság azért, mert hogy más helyen, más fronton megfizetjük akár dupláját is a rezsicsökkentésnek. Például, hogyha a kis és középvállalkozások meg pont ennyivel drágábban kapják az energiát, akkor az azt jelenti, hogy a pék a kenyérárára teszi rá. Miért kapják drágábban? Mert a vállalkozások drágában kapják, ott nem volt rezsicsökkentés. De nem kapják drágában. De nem igaz. Hát de. De nem igaz. Hát de, hogy is nem? Hát, így mondjuk nehezen tudjuk meggyőzni egymást, hogy de. Az a baj, hogy kettőnk közti vita alakul ki lassan, hogy nem ez a lényeg. Bajnai Gordon soha nem azt mondta, hogy miért több a vállalkozások terheinek, ha nem tudom micsoda. Azt mondta, hogy a rezsicsökkentés szélhámosság, de nem ez a lényeg, hogy miért ment ki az a levél, mert onnan indultunk ide.
Higgyel, nekem itt több sajtótájékoztatót tartottunk akkoriban, én magam is, abban a témában, hogy mit is szeretne a baloldal rezsicsökkentéssel. Azt azért nem állíthatja senki, hogy egyértelmű volt az összbaloldali felfogás róla, és akkor született meg az a döntés, hogy kérdezzük meg helyben, hát ha ott határozottabbak a baloldali politikusok. Én na de hát ezért van az önnek, hogy éppen a aláírásgyűjtésük. Józsefvárosi önkormányzatnak éppen a mai testületi ülésén, ahonnan most idejöttem önhöz. Ott van ez. Ott döntöttünk egy nyilatkozat elfogadásáról, amely a rezsicsökkentés támogatásáról szól. Egyébként a kerületben is hasonló lépésekre Még egyszer készül. mondom, az, hogy pártigazgató, kommunikációs igazgató, a párt tagoknak, tehát a párthoz tartozó embereknek a kormány, a párt politikájáról tájékoztatást ad, kommunikációs stratégiába bevonja őket, az rendben van. De itt effektíven megmondják, hogy mit vegyenek napirendre. Az már nincs rendben. De miért? Mert az egy helyi képviselőtestületnek a dolga. Igen, de ő javaslatot tesz. Tehát a helyi képviselőtestület vagy Ez, a polgár... ez a szimpla napirendre- kormánypropaganda. De, kedves Maga a hallgató, rezsicsökkentés nem az. Nem, a rezsicsökkentés a magyar emberek életét segítő kormányzati döntés. Az nem De propaganda. az aláírásgyűjtési akciójuk nem egy kormánypropaganda? Nem egy kormánypropaganda. Védjük Egyáltalán. meg a rezsicsökkentést. Így. Kitől? A szolgáltatóktól, a nemzetközi támadástól, a hazai baloldali véleményektől, attól, Mert a amit az előbb szolgáltatók mondtam. elértek valamit? Bíróságon első fokon nyertek. Azonnal Kedves törvényt szerkesztőasszony. Emlékszem, azonnal törvényt módosítottak. Oké, de akkor megtámadták, vagy nem támadták meg a De attól, hogy én rezsicsökkentést? aláírom az évet, attól önök hoznak még egy törvénymódosítást? Nem. Hát akkor attól, minek hogy az ön aláírja aláírása? évet, remélem aláírta egyébként. Nem hogyha- találkoztam még egy ilyennel se, esküszöm. Majd hozok egyet, ha legközelebb Soha meghív. semmit nem írok alá, de nyugodtan hozzon egyet. Hogyha ön aláírta, higgy el, hogy egész más úgy a egykoron privatizált energiaszolgáltatókkal tárgyalni, hogy ezt a magyar kormány néhány tagja akarja, vagy pedig 2 millió magyar ember támogatja. Tehát ezen már Egész túl más a vagyunk. Az tárgyalási aláírásgyűjtés pozíció. még Nem vagyunk tart. túl a rezsicsökkentésen. Az Július aláírásgyűjtés 1-től még lép tart, második viszont hónap. a törvénymódosítást azonnal meghozták a szolgáltatók, nem tehetnek semmit. Akkor mire az én aláírásom? Nézze, mind az Európai Unióból, mind a magyar sajtó bizonyos felületeiben, mind a magyar baloldali politikusoktól a szélhámosság, az átverés, a nem szabad, el kell törölni. Mi meg akartuk védeni a rezsicsökkentést, meg is védte a kormány. Kitől? Bajnai Gordontól vagy mondtam el. Gyurcsány Ferenctől? Hát a A folyamatos- szolgáltatóktól megvédték törvénymódosítással, Bajnaitól, Gyurcsánytól, Mesterházitól nem kell megvédeni, nincsenek kormányzati és döntési helyzetben. Ebben önnek Az én pontosan igaza aláírásomtól van. függetlenül Ebben önök önnek igaza törvényt van. módosítottak, úgyhogy olyan mindegy, hogy aláírom vagy Ebben nem. önnek igaza van, abban nincs igaza pusztán, hogy az nem volt világos, egyébként nekem ne haragudjon meg, mint magyar 32 éves állampolgárnak most sem egészen világos, Ezt hogy hagyja, bármelyik hogy hány éves, igen. felelős politikai erő vagy politikus miért mondja azt, hogy a magyar emberek terheinek a csökkentése a szélhámosság. Ez nekem a mai napig nem világos. Nem Bármilyen azt mondták, kontextusban. nem azt mondták. De a Bajnai Nem Gordon azt többször mondták. elmondta. Nem azt mondták, hogy a magyar emberek terheinek csökkentése szélhámosság. Soha senki nem A mondott ilyet. rezsicsökkentés szélhámosság. Mert más fronton meg fogjuk De fizetni nem az fogjuk árát. Megint ott vagyunk, ahol az előbb voltunk. Szerintem hogy mit felelős mondtak. politikus. Például, ahogy nem mondhatja azt sem, hogy a minimálbéremelést el kell törölni. Ezt is Bajnai Gordon mondta. Gondolom emlékszel. Nem ezt mondta. De ezt mondta. Nem ezt mondta. Jó, hát akkor legközelebb akkor majd hozunk Bajnai idézeteket, és azt Lényeg fogjuk az, elemezni. Higgy el, hogy volt mitől és volt kitől megvédeni a rezsicsökkentést. Örülünk neki, hogy 2 millió ember kiállt mellette. Éppen A 2 ezért... millióan aláírták? Igen, több mint 2 millió aláírás van. Ezek szerint ön nincs közte, és az is Mondtam, nagyon hogy nem fontos. találkoztam egyel Jó, sem. azért mondom, csak megállapítottam, hogy nincs közte, és egyébként annak is nagyon örülünk, hogy a helyi önkormányzatok, és ezt ön is pontosan tudja, hogy nagyon sok rezsitétel, főleg a vidéki megyejogú városokban, az nem a központi szolgáltatóktól, a kéményseprési díj, stb., a vízhasználati, vízcsatorna használati díjak, a palackos gáz, ez nagyon eltérő, tehát ott az önkormányzatoknak van szerepük. Igenis jónak tartom, hogy az önkormányzatok figyelmét felhívtuk arra, hogy a kormányzati szándék és a kormányzó pártok szándéka világos, és ezt legyenek kedvesek helyben is érvényesíteni, akár helyi rezsicsökkentési lépésekkel. Lassan kezdem megérteni a kommunikációs Fogunk még levelet írni Kubatov Gáborral, stratégiájukat. közösen a Fidesz tagságnak, ez a dolgunk. Hát
hogyha ők meg befogadják, akkor befogadják már, mint hogy napirendre a javaslatot, azt majd Arról már a eldöntik. testület dönt, arról nem Kubatov Gábor Ha vagy már én döntünk. kommunikáció, szándékosan adták a kommunikációs stratégia része az is, hogy most tiltakozzon, hevesen tiltakozzon a KDNP, Viviane Reding állítólagos kijelentése miatt, vagy önök is ugyanúgy tiltakoznak a Magyar Nemzetben megjelent információk miatt? A KDNP bár szövetségesünk, de tőlünk független párt, tehát én erre nem válaszolok. És önök Ezt mit szóltak tőlük ehhez? Nézze, nyilvánvalóan ez az ügy azért aggasztó, nem tudjuk mi az igazság, tehát nem látunk benne tisztán. De Viviane Reding nyilatkozott ma, nyilvánosan cáfolta azt, hogy ő A bárki... Twitterre írta ki egyébként, most teljesen mint, hogy milyen felület, úgy van, ahogy ön mondta, nyilvánosan kijelentette, hogy ez nincs így, de az első 2 nap, amikor azt mondta a munkatársa, hogy sem megerősíteni, sem cáfolni, nem tudom. De azt tudja, hogy miért? De várjon egy pillanatot, az nem volt túl megnyugtató, De az tudja, azért hogy elég miért mondta aggasztó ezt? volt, és azért Viviane Redingnek az elmúlt időszakban volt néhány olyan nyilatkozata, ami nem arról tanúskodott, hogy nagyon elkötelezett lenne Magyarország irányába. De ezt tudja, hogy miért mondta a szóvivője, hogy sem megerősíteni, sem Mert cáfolni? annyira titkos volt, hogy még arról Igen. sem... Most, de akkor is sorakoznak a Tehát ennek a kérdőjelek ebben az társaságnak ügyben. nincs ennek a társaságnak az a jellemzője, hogy a tagok az ott elhangzottakról hosszú évtizedek óta semmit nem nyilatkoznak. Van egy hírforrás, amit senki nem erősített meg, és önök gyakorlatilag ráhasaltak és azonnal ráfeküdtek. Hát az önök az úgy nem pontos. Hát Én Hoppál nem- Péter is, én nem Hoppál Péter is hasonltam rá. nyilatkozott a tegnapi napon erről. Igaz, hogy kérdésre válaszol, de mégis véleményt Hát mondott. azért, na most mondta el a választ, tehát ugye... De elmondta a azért- véleményét. Hát azért csak lehet neki egy véleménye, nem? Hát na. Tehát ugye az elmúlt hónapok Reding nyilatkozatai nem arra engednek következtetni, hogy kizárt dolog, hogy ez elhangzott volna. Abban Ez? egyezzünk meg, igen. Hogy Az- ezt igen, mondja, hogy nem lehet igen. kizárni, hogy ez Hát elhangzott azért volna? kizárni nem lehet az elmúlt hónapok Reding nyilatkozatai alapján. Mert mit mondott még, ami mondjuk arra ad gyanút, hogy ő akár ilyenbe is belemenne, hogy minden erejével azon lesz, hogy majd megkérdőjelezi a magyar választásoknak Nézze, a tisztaságát? a kulcsmondat az a rész volt, amikor ezt először megkérdezték, és nem érkezett egyenes válasz. Én dolgozom De nemzetbiztonsági nem ezt kérdeztem, azt és- kérdeztem, hogy Jó, a pillanat, korábbi nyilatkozatai mik voltak, ami hát az embert egy kicsit így elbizonytalanítja. A Viviane Reding elmúlt néhány hónapos Magyarországgal kapcsolatos megnyilatkozásai. Amikor például azt a kijelentést tette, meglepő módon áthalásosan, hogy az alkotmány nem játék, ami az egyik legismertebb magyar ellenzéki politikus által is használt szófordulat volt. Hát nézze, És ha én is azért- azt mondom, rendben, de ő nem Viviane Reding, hanem egy újságíró, biztos. ő pedig egy politikus, ő nem véletlen aki mondja, azt mondja, hogy amit az mond. alkotmány nem játék, akkor ez biztos a Gyurcsány súgta neki, vagy... De várjon, kedves Robo, ugye abban egyetértünk, hogy Reding asszony elég élesen kritizálta az elmúlt hónapokban Magyarországot. ugye? Lehet, hogy volt miért? Nem Magyarországot, a magyar kormányt. Most a tartalmában nem menjünk bele, A csak magyar ugye... kormányt kritizálta. Rendben, oké, a magyar kormány, de nem menjünk bele a tartalmat, ugye ez igaz. Ez alapján kizárható az, hogy tett még egy sarkos mondatot esetleg. Ez nem sarkos mondat, ez gyakorlatilag egy bűncselekményre való készülődés. Ezt azért még így sem Hát- jelenteném ki, hogyha ez bebizonyosodna, hogy elhangzott ez a mondat. Minden esetre én azt mondom, továbbra is fontosan, hogy kizárni nem lehet, hogy ez elhangzott. Cáfolni lehet, az se sikerült 2 napig. Ha annyira titkos, akkor ma hogy ki tudott állni világosan cáfolni? Ezt a kérdést. Tegnap Jó. előtt még Ez egy nagyon nagyon jó titkos volt. taktika, erre önkommunikációs szakember. Én nem vagyok, dehogy is, én egy jogász végzettségű kerületi polgármester vagyok. Akkor Én mit nem- mondjak, ön a bot csinált a szakember. kommunikációs igazgató, Ön vagy nálam mi? ezerszer jobb kommunikációs Ön a szakember. Fidesz kommunikációját viszi. Hogyha most mit szólna ahhoz, hogyha őről megírná egy sajtó, hogy egy olasz nevét elhallgatni akaró forrásunkra hivatkozva írjuk azt, hogy Kocsis Máté a József városba bizony Vegyünk egy nem nemzetbiztonsági stadiont, ügyet. hanem 5 stadiont akar, sőt, övé lesz a Kubatov stadion is, és ön azt mondja, Mi hogy ez a Kubatov stadion, kedves Olga? nem tudom, akkor övé lesz a... Ferencváros a magyar sport egyik Akkor kiemelkedő, övé lesz nincs a Kubatov Fradi stadion. Kósa, tehát a Debreceni Ez nem stadion volt is. szép öntől ez a Kubatov stadion. Jó, tehát akkor Ferencvárosi stadion is, akkor a Debreceni stadion is, és hogyha ön nem nyilatkozik azonnal, akkor azt mondja, az elmúlt hónapok kijelentése alapján lehet, hogy van ebben valami. Tehát így akkor bármit de el nézze, lehet adni, hogy hogyha nem engem- vagyunk biztosak benne, hogy nem igaz? Hát nézze, hogyha elfogadjuk, hogy Viviane Reding politikus, és elfogadjuk, hogy én is közéleti szereplő vagyok, bár osztályokkal lejjebb, mint ő, ha egy ilyen állítás megjelenik, nekem az első dolgom, hogy világosan cáfolom, de vegyünk egy nemzetbiztonsági ügyet, mert ott is van titoktartás, mint a számos ügyben már itt is
itt is nem tudtunk beszélgetni, ott is azt mondanám, azt lehet cáfolni, ami nem történt, ami elhangzott egy bizottságülésen, azt nem lehet megerősíteni vagy elmondani. Szóval ez ilyen maszatolás, 2 napja nem mondhatta el, most elmondhatta, sok a kérdőjel, maradjunk ennyiben. Ja, de ön is pontosan tudja, hogy miért nem mondhatta el, mert hogy ennek a társaságnak, mert nem bírta tovább, mert hogy már annyi összeomlott. Tehát annyi igaztalan vád hangzott el, erre utalnak az ő mondatai. Akkor az első nap is világosan ki kellett volna állni. Ha most ő tartotta magát a szabályokat. Tudja, mert ezt folytatom, Kovács László, ő pedig ismeri ezt a társaságot. Köszönöm, hogy itt volt. Köszönöm, hogy meghívtak.